Szóval sziasztok! Itt vagyunk egy újabb videóban. Ebbe a videóban nem ezt fogjuk csinálni. A Minecraft Survival-t fogjuk folytatni. És elég rövid lesz ez a videó, mert ugye most amikor felveszem, már 9:30 is elmúlt, szóval este késő van, és ugye reggel fogjátok megkapni ezt a videót. Szóval, ja, igyekszem hamarabb befejezni. És ugye az előző videóban, ami már fel van töltve, szóval az előző videóban megcsináltuk ezt így ennyire, és most szerintem elkezdem tovább építeni a hidat. Igen, itt a hidat építjük. Hát igen, így videón kívül szedtem egy pár cobblestone-t, de most ennyi van, elég sok. Ja. Ebből szerintem meg tudjuk ezt építeni. Ja. És itt picit van egy kis zaj, de remélem nem zavar. Ja. Így. Ja. Erre van egy. És akkor még szerintem arra is lesz egy. Erre itt. Ja. Ja. És akkor ezt is megcsinálom. Nem tudom, hogy elég lesz-e rá, de szerintem elég. Megy a facecam közben. Ja. Szóval nem tudom, hogy elég lesz-e rá a kő, de szerintem elég. Ja. Na. Az elég van. Akkor figyeljetek, ezt is odáig elviszem. Itt van egy kő. És, ja. És már csak ott kell a kettő között egyet elvezetni. És akkor annyi lesz ez a videó. Meg még learatjuk ugye a farmokat.
sötétedik már, de ezt... És hát nem a való világban, mert abban már rég éjszaka van. Szóval, hogy itt sötétedik. Így. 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 Jó, odáig elérnék. Így. És így. Ja, azt együtt is megnézzük a farmokat, hogy hogyan állnak. És még itt van, most megnézem. Nem halad se. És még ugye szedek egy kis cobblestone-t is. És akkor annyi lesz ez a videó. Csonti. És szóval szedjük egy kis követ. Most egy picit ezt elpazaroltam. Még itt lazán 64-et összeszedek. Aztán annyi lesz ez a videó. 14, 15, 16, 20. Jó, ameddig nem kopik el a csákány, addig szedek, és utána ennyi lesz a videó. Már kevés kell. Most már csak 20 kell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, azt mondom 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jó. Ezt ide berakom. És 3x64 zúzott kővel. Itt el is köszönök tőletek. Felmegyek ugye megnézni a fart. És gyállnak gyorsan elmenekülök meg. Tolt egy csonti. Nem vett engem észre szerencsére. De megijedtem. Ez csak ugye a bárány volt. Eszek egy kis retket. Eszek egy kis retket. Egy kis krumplit. Egy kis mi ez, répát, de azt nem eszek. És a tök sem ért még meg. Szóval most ezekből nem eszünk, de amit már leszettünk, azt meg nyugodtan megehetjük. Különösen a céklát. Mindjárt abba hagyom. Ezt megsütöm, és kieszem. Na, bocsánat. Sült krumplit. Hol a
csont, mert ugye ezzel tudunk növeszteni ilyet. És akkor ezeket le tudjuk szedni. És ebből ugye kapunk 3, amiből, szóval amiből már is tudunk egy lehet craftolni, és már is vége lett a videónak. Nem mintha én szeretném, hogy vége legyen, csak mondom, ja, így, és ezt még nem veszük meg. Szóval így, F5 vagy F6, ja, szóval így, és köszönöm szépen, hogy végignéztetek ezt a videót, ha létrállt időm és nem tudok beszélni. Szóval köszönöm szépen, hogy végignéztetek ezt a videót, én Piciak voltam, sziasztok! És leállítás.